A mai reggelim nem más, most mind 4 tojásból rántotta, olívaolajon, a szokásos zsömim humusszal és broccájt gurkét tettem mellé, és érkezem vissza, hogy a munkahelyre mit fogok bevinni kajcsinak. Na, a mai kajcsim az 3 szelet rántott húsi, rizssel, úgyhogy ezt fogom most bevinni. Ha már ugye csütörtök van, holnap majd főzök halacskát, de a fiúknak még van itt kaja, úgyhogy még itt van ez a burrito. Itt van még rántott hús rizssel, illetve itt van még ugye lazánya, valamennyi zöldség, és még itt is van egy felvágottat ma hozok, illetve macskakaját, mert ugye csak ennyi felvágott van. Bár lehet, hogy nem hozok, hanem tojásos szendvicset visz a kicsi, vagy pedig veszek perecet, ahogy említettem, úgyhogy azt még eldöntöm. Tudnak reggel holnap majd rántottát csinálni, úgyhogy ja, ez így ennyire egyszerűen meg lesz oldva. Tegnap hoztam 2 tejet, mert elfogyott a tej, illetve rendeltem ugye annó ezt a 0 cukor, 0 fett, 0 zsír salátaöntetet. Hát ez borzasztó, gyerekek. Erre ne adjatok ki pénzt. Ez valószínűleg ki fogom menteni a kukába már. Ennek se íze, se bűze. Tehát ez katasztrofális. Nem is tudom mennyibe kerül, de szerintem addig jó. Illetve ugye itt vannak még uborkák. Úgyhogy azért még ki fogunk bírni, szombatiga még megérkezik a reve. Acsi nem tudom, hogy lesz-e. Ha lesz, akkor bár mondjuk mostában nem szoktam amúgy vacsorázni, mert nincs étvágyam már, de ha lesz, akkor mindenképpen úgyis látni fogjátok. Úgyhogy most megpróbálok nagyon aktívan, rendszeresen, szorgalmasan fölvenni nektek, hogy mit edzem, hogy edzem, miket eszem, és mindent is. A mai vacsorám majdnem este 9-kor. Én annyira megkívántam a lekváros vajas zsömlét, úgyhogy finom kis hideg őszi barack lekvárral és a protein zsömimmel fogok egy jó kis lekváros vajas zsömlét vacsorázni. Nagyon megkívántam, egész délután ez járt a fejembe, úgyhogy muszáj ilyet most ennem. A fiúknak ez lesz az ebéd, illetve még van rántott húsi rizssel, úgyhogy nekik ez szendvicsbe lesz. És nekem is elkészült a komplett reggelim. Szósznak mi ez? Vagy hívja be? Remoulade szószt tettem rá. Nehéz a magyar a némettel keverve. És így néz ki a reggelim. Úgyhogy. És zapkásat fog bevinni. Azt pedig fogom nektek mutatni. Na, ma nem hoztam magammal ebédet, úgyhogy benti kajcsit fogok enni. Ez sült húsi, krumplis salátával és egy brécével. Ez ugye ilyen kruspen braten, és ugye így néz ki. Megpróbálom nektek így megfordítani. Szóval, ez meg lehet a másikról. Ez 2 szelet húsi, és ezt fogom most elfogyasztani ebédként. Délután 3 óra van.
Vacsora már biztos, hogy nem lesz. Elkészült a szombati reggelink. Mindenkinek rántotta, uborka és zsömle. És a tetejét megszórtam egy kis sajttal. Úgyhogy most mindenkinek viszem a kajcsiját. Na, a mai étkezésem az egy félre sikerült bréce, amit nem dobunk ki, viszont leírtuk selejtbe. Vettem egy szelet léberkézét hozzá, és nussnekét fogok enni, magyaros csigát. Hát igen, hát ez most így sikerült. Este pedig terveim szerint mama nudelt fogok enni főtt tojással, de majd meglátjuk, hogy mennyire leszek éhes, illetve fáradt. Na késő este van már, késő este, hát kinek mi a késő este? Este 9 óra, és megcsináltam magamnak a mama nudelt, kicsit felturboztam, tettem bele sárgarépát a fagyasztóból, és tojást, és ugye ez most ilyen jó kis forró vízbe itt áldogál, úgyhogy ha legyen benne zöldség is, így raktam bele egy jó 2 marék sárgarépát, és ezt még itt hagyom, én pedig addig elmegyek szépen zuhanyozni, és utána ez lesz a vacsorám. Elkészült a vasárnap reggelim, ami már nagyon régen volt, zapkással, mogyorolvajjal, banánnal, dióval, kókuszreszelékkel és pisztáciás proteinporral. Ezt fogom most elfogyasztani. Én általában, csak nem általában, hanem mindig jól összeszoktam keverni, mint a tejbe grízt, és úgy fogyasztom el. Úgyhogy igazából, amikor eszem, akkor így néz ki. Voilà! És isteni finom. És jó meleg. Elkészült a vasárnapi ebéd, ami bulgur. Hát, ezt most várjatok. Zöldségmix, megpárolva, megvokkolva, és hozzá pedig halrudacskák. Itt pedig készül a húsleves, ami házi készítésű tésztával lesz. Na, kicsi kért is ebédet, úgyhogy meg tudom nektek mutatni, hogy így néz ki a mai ebédünk. Remoulade szósz van a halrudacskán. Na, így ebéd előtt már én elkezdtem takarítani a lakást, úgyhogy kis pihiképpen arra gondoltam, mert bár nincs meleg, meg esős idő van, de mégis olyan páratartalom van, ami leizzaszt, és hát na, meleg van még a lakásban. Úgyhogy arra gondoltam, hogy eszek egy kis fagyit, méghozzá ilyen kis csoki fagyit, mert nekem ugye a csoki a kedvencem. A fiúknak van 2 fajta cookies, van egy vanília alapom, meg van egy csoki alapom. Úgyhogy én most ilyet fogok enni. Elkészült az én ebédem is, ami így néz ki. A csoki fagyi után érkezem majd a vacsorával. A vacsorám pedig nem más lesz, mint zöldségleves húsival. Úgyhogy ezt fogom most megvacsizni. És egy pár napig biztos, hogy ez lesz a vacsora, ugyanis ezt nézzétek. Mekkora adag lett belőle, és ez tele van húsival és zöldségekkel.
all begins with you. La la la. Guess you really changed my view. Met you on a Tuesday lane. Na, nekem a hétfői ebédem az ilyen kis maradékmentő, rántott húsi, harudacska, rizs, és ott legalul pedig hoztam egy kis zöldséget is. Úgyhogy ezt fogom most megebédelni. Na, befutottam az Aldiba, kellett pár apróság. 7,25 € fizettem. És jött egy macskakaja, ez halas, 12 darabos, egy öblítő, egy tönkölylisztes tosztkenyér, illetve 4 darab zsömit hoztam. Úgyhogy ennyi mindenért kellett beszaladnom. Na, munka után eszek egy kis fagyit, ez most ilyen, úgyhogy ezt szépen kiülök az erkére, és elnyammogom. Na, hát itt kicsit nagy a káosz, úgyhogy rendet kell raknom, ami készül a sajttorta, vagy túrótorta, és elkészült a tejszínes sajtos, kukoricás, csirkemelles tészta mára és holnapra, illetve lehet, hogy még holnap utánra is. Itt pedig sül a túrótorta, az epres túrótorta, úgyhogy ennél majd mutatom a végeredményt. Elkészült a túrótorta, csak meg kell várni, amíg kihűl, és lehet szeletelni, szóval én majd ezzel holnap fogok visszajönni. Ha marad belőle, remélem a fiúk nem fogják megenni egy este alatt, és itt pedig ugye én már ebből vacsoráztam, azt nem mutattam nektek, mert szerintem teljesen felesleges lett volna. Ez pedig így néz ki. Holnap ezt fogom bevinni ebédnek, úgyhogy mindenki ezt fogja holnap ebédelni. Ennyi. Azok nem tudom, mi lett olyan pupos, de még a állaga is elég jó lesz. Úgyhogy ilyen kis pitésen néz most ki, úgyhogy jól meg is sült. Na, ha finom lesz, és sikert arat, akkor lehet, amúgy nagyon egyszerű, akkor lehet, hogy feldobom a receptjét. Tefába is el lehet készíteni a gyorsfőzőbe, akinek esetleg van, illetve sütőbe is el lehet készíteni. Hát természetesen nem bírtam ki. Ups! Na jó, úgyhogy felszeleteltem, és így néz ki. Így ide kirakom. Könnyebb nektek levideózni. És most nagyon otromba módon én bele fogok harapni. Gyerekek. Tökéletes. Perfekt. Elkészült a mai reggelim, ami nem más, mint egy zsömle, és megsütöttem, mintha bundás kenyér lenne. Egy nagy adag paradicsom, koktélparadicsom, és lilahagyma, és megsóztam. Jövök vissza, hogy mit viszek be a munkahelyre ebédnek. A mai vacsorám paradicsom, lilahagyma megsózva, 100 g pulykamelsonka, tönköly, szendvicskenyeret megpirítottam, és tettem rá margarint.
Úgyhogy ugye ez így néz ki. Elkészült a mai reggelim, ami nem más lesz, mint magyarolvajas, banános, kókuszreszelékes, diós, pisztáciás zakkása. Egy kis nasi délutánra, így miket ettem be, egy kis olasz édesség, amit kávé mellé szoktak adni Olaszországba, és bele kell mártogatni a kávéba. Itt is lehet kapni, Edekába van, és nagyon-nagyon finom. Ha gondoljátok, próbáljátok ki. Biztos van Magyarországon is. Na, hát végül úgy döntöttem, hogy kávé után megeszem a kis maradék tésztát, úgyhogy ezt elfogyasztom ebédre, és jövök majd vissza a vacsorával. A mai vacsorám az pedig maradék túrótorta lesz eperrel. És még mindig van egy szelet. Szerintem az valaki meg fogja még ma este enni. Sziasztok! Ezt a miket ettem részt júliust, ezt a mai nappal le fogom zárni, ugyanis mától egy kísérletet fogok csinálni. 3 különböző reggelit összeírtam magamnak, 3 ebédet és 3 vacsorát, és semmi köztes étkezés, maximum vizet ihatok. Ha nagyon éhes vagyok, akkor természetesen szintén csak ihatok, és ez lehet egy kefir, egy trinkjoghurt, oda egy cukormentes, mindenmentes üdítő, viszont napi csak 3 étkezésem lesz, és mindig ez a 3 vacsora, 3 különböző reggeli, 3 különböző ebéd fog váltakozni. 1 hónapon keresztül szeretném ezt csinálni, sőt, igazából szeptemberig szeretném ezt csinálni, és több mindenre is kíváncsi vagyok ezzel kapcsolatban, hogy ez mit fog kiváltani, mit fog okozni, illetve itt, amiket ettem be, elmondom még, hogy jelenleg 3 videót, jelenleg 4 videót elkészítettem, ami azt jelenti, hogy augusztustól fog kimenni ez a 4 videó, amit ugye júliusban fölvettem, és én augusztus 1-től kompletten szeptember 1-ig úgy, hogy se tévét nem nézek, se Netflixet nem fogyasztok, se YouTube-ot, se szociál médiát, és a telefont tényleg üzenetváltásra, az e-mailjeimet fogom megnézni, mert ugye ott azért jönnek fontosabb e-mailek, amiket kezelnem kell, és ezt is heti 1 alkalommal, illetve telefonálásra, tehát a WhatsAppot azt fogom használni, mert nyilván azon keresztül beszélek anyuval, de szeretnék augusztus 1-től szeptember 1-ig úgymond kompletten egy teljes reszetet az életembe. A 3 hónap az túl sok, és szerintem nehezen kivitelezhető, legalábbis az én helyzetemben. A 2 hónap az szintén egy kicsit soknak mondanám, mert így egyből fejest ugorni ilyen nagyobb időszakba nálam ez a módszer sose jött be, ez mindig balúsült el, ezt megtanultam. Úgyhogy először 1 hónapot tűztem ki magamnak, és meglátjuk. Úgyhogy szeptemberben mindenképpen a kamerát a kezembe fogom venni, mikor úgy érzem, de megpróbálok teljesen kameramentes is lenni, tehát semmilyen felvételt nem fogok készíteni. Szeptemberben a legelső videó, ami jönni fog,
az a nyaralásunkról fog szólni, és idén visszamegyünk Velence mellé, és 1 vagy 2 nap átugrunk Velencébe, és megnézzük Velencét, mert anyu még nem volt Velencébe, és ha jól emlékszem, akkor a szállásunk az pedig Yellowstone-nál lesz, ha jól ejtem ki. Szintén benyúlik a tengerbe ilyen kis félsziget, és ugye vele szemben van Velence, úgyhogy bárhonnan át tudunk menni, és ez egy homokos tengerparti rész, úgyhogy igazából mindenkinek meg lesz a maga kis mókája, nem megyünk hosszú időre, kedden megyünk, az ugye lefed konkrétan egy egész napot, amíg odaérünk, és szombaton jövünk vissza, tehát ergo szerda, csütörtök, péntek 3 napunk van, vagy 3 napunk lesz, teljes kompletten, mert a másik 2 nap ugye elveszi az utazást, úgyhogy szerdán nyilván fiúknak kedvezünk, és strandolás, kis sétálgatás lesz ott a környéken, mert nagyon szép a környék, csütörtökön átmegyünk Velencébe, pénteken meg szintén kis strandolás, pihi, sétálgatás a környéken, Jesolo környékén, megnézem, miket lehet megnézni, és pénteken meg már ugye utazunk relatív, úgymond 10 óra környékén szoktunk visszaindulni, tehát reggeli után, és igazából ennyi is a nyaralás. Utána én még itthon vagyok 1 hétig, mert ugye még mindig szünet lesz majd, tehát akkor szeretnék majd így újra esetleg visszaállni a videózással, és akkor fogok erről a szünetről egy kávézóna interjút, tapasztalatokat, élményeket hozni nektek. Köszönöm, hogy itt vagytok velem, ti is élvezétek még a nyarat, amíg szeptemberben nem kezdődik a suli, nem jön vissza a mókuskerék, a rossz idő, az eső, úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok velem. Sziasztok!